She's the jealous type. Oh, I'd never leave her, though I admit sometimes. Na, sziasztok! Amint láthattátok, az előbb összeraktam a köszörűt. Hát nagyon sok mindent nem kellett összerakni rajta, mert gyakorlatilag egybe van, csak ezeket a kis támaszték felületeket kell felszerelni, meg ezeknek a szikravető plexiknek a tartóját, meg magukat a plexiket. Igazság szerint, mindjárt megmutatom közelről, az egyik az ilyen nagyítós, és tulajdonképpen tényleg nagyít is, tehát egészen jól működik, így, hogy még nem karcos. De ezeket én nem fogom rajta tartani, mert igazság szerint az ilyen nagyobb munkadaraboknál, majd mutatom ilyen zárt szelvények vagy csövek esetében, ezek még akkor is, mert ez ilyen felhajtható egyébként, de még ha így felhajtod, még akkor is ez a kis tartója is útban lehet, de én mindig használok a köszörüléshez védő szemüveget, úgyhogy ez nem okoz majd problémát, hogy én ezeket leszerelem, de most megmutatom először, hogy milyen. Ugye ezek arra szolgálnak, hogy amikor köszörülsz, akkor az esetleges pattogó ilyen fémszemcsék, meg a köszörükőnek az esetlegesen elrepülő darabkái nem ehessenek a szemedbe. Nézd meg, teljesen szuperül átlátszó, tehát nem torzít, meg ilyesmi. És a másik az meg ilyen nagyítós, és látod, tényleg nagyít valamennyit, tehát mondjuk mit tudom én, fúróélezésnél például ez előnyös lehet ez a nagyítás. Lehet, hogy majd ahhoz használni fogom, de egyébként én ezeket leszedem most. Úgy raktam ide a satupadra, látod, ennek itt ez a felülete, ez fém, egy ilyen, nem is tudom, 8-as, 10-es vaslemez, és itt a gépen, itt van mindkét oldalon hely ahhoz, hogy le lehessen csavarozni, és hát le is kell, mert ugyan 9,5 kg a leírás alapján, és tényleg meglehetősen masszív darab, mert ez fémből van ez az egész géptest, de azért egy nagyobb munkadarabot, hogyha neki nyomsz, akkor ugye azért el tudna mozdulni az asztalon, ilyen kis gumilábai vannak egyébként, úgyhogy ide akár ehhez a fém satupadhoz is lecsavarozhattam volna, de nem akartam most átfúrni ezt a vastag vaslemezt, meg az is lehet, hogy majd még később nem itt lesz a helye, tehát ezért most nem akartam átfúrni az asztalt, viszont egy ilyen fa lemezre, egy ilyen deszkára így keresztül csavarozva felcsavaroztam, és ezt a deszkát pedig egy ilyen gyors szorítóval ide tudom fogni a satupadhoz, és akkor így valójában le lehet szorítani mozdulatlanul a gépet, meg ráadásul így ugye mobilizálható is, mert ezzel bárhova odarakom, és azt bárhova leszorítom, akkor így ilyen módon ugye bárhol rögzíthetővé, áthelyezhetővé, és bárhol rögzíthetővé válik. Úgyhogy ja, gyorsan ezeket leszedem, ide szépen vissza rakom a csomagolásba, hogy ne is karcolódjanak össze, hogyha a jövőben használni akarom majd. És akkor ezeket a tartókat meg gyakorlatilag itt egy-egy csavar tartja. Na és így ezzel a szorítóval ezt a deszkát leszorítottam, és így teljesen masszívan itt van a helyén a gép, de egyébként nem mozdul el, az előbb már kipróbáltam, mindjárt megmutatom, beindítom, teljesen jól ki vannak egyensúlyozva a kövek, meg valószínűleg ugye a tengelyes egőrbe, és ezért nem rázkódik egyáltalán, és így nem akar elmászni se. Ezt már egy csomó videómban láthattátok korábban, én előtte ezt a kis 120 wattos, most tudom, hogy ennek van-e valami márkája, Tip márkájút használtam, még úgy örököltem az apósomtól, hát azért na látszik, hogy mennyivel kisebb, de igazából nem is a mérete volt a baj, hanem hogy ez annyira gyenge, ez a 120 watt, hogy ha már egy kicsit is neki nyomja az ember az anyagot, hogy gyorsabban tudjon haladni, akkor egyszerűen megáll, szóval igazából ez ilyen, hát nem tudom, ilyen nagyon-nagyon barkács célra jó lehet, de gyorsan, hatékonyan az ilyen kicsikkel nem nagyon lehet dolgozni, ezért én már régóta akartam egy jóval erősebbet, hát ez ugye 3-szor olyan erős, majd mindjárt
látni fogjuk nagyobb anyagoknál, hogy ténylegesen ez hogy mutatkozik meg. Nézzünk egy bekapcsolást. Hát ott tehát nem rázkódik, nem üt a tengelye, a kövek is jól kiegyensúlyozottak meg, úgy tűnik, hogy jól is van felszerelve rá, tehát teljesen középpontosan, úgyhogy ilyen szépen fut, meg láthatod, hogy van egy ilyen kis lámpája, ami hát látszik is, hogy itt azért megvilágítja a két követ, hát ha nem is nagyon erősen, de azért észrevehetően, hát most megmutatom, hogyha lekapcsolom, akkor milyen. Hát ott, tehát azért látszik a fénye, meg ugye az is látszik, hogy a lámpa külön nem kapcsolható, csak a géppel együtt, tehát hogyha a motort kikapcsolod, akkor a lámpa se világít, és ha a motort bekapcsolod, akkor világít a lámpa is. És az még szerintem egyébként érdekesség, ezt megmutatom közelről, 2025-ben nem gondoltam volna, hogy ilyen még van, hogy ilyen rendes izzószálas, hagyományos izzó van benne. Meg egyébként a neten olyan képeket láttam, ahol itt a lámpán van egy ilyen kis fémrács, hát a saját dobozán a lévő képen már ez a rács nincsen, és a valóságban sincs rajta. Szerintem az egyébként nem lenne előnytelen, mert így azért, hogyha véletlenül látod, itt azért ez egy kicsit így kilóg az izzó, tehát véletlenül, hogyha valamivel megüti az ember, akkor összetörhet. Szóval lehet, hogy ebből érdemes egy tartalék izzót tartani otthon, meg még az is elképzelhető, ugye mivel cserélhető az izzó, hogyha találsz nagyobb teljesítményű izzót, akkor ugye itt egy nagyobb fényerőt lehet az izzócserével varázsolni. Csak néhány adatot a dobozról, ezt egyébként meg tudjátok nézni a webshopban, a gépnek a linkjét berakom a videó leírásába, ott minden adata fönt van, de azért gyorsan nézzük meg, ez egy 2980 üresjárati fordulatszámú gép, 150 mm átmérőjű és 25 mm szélességű csiszolókövek vannak rajta. Aztán ugye itt írja, hogy van világítása, hát azt az előbb már láttuk, meg van egy ilyen kis hűtőfolyadék tartó tálcája, innen alulról egy ilyen kis fiók-szerűség, ezt így ki lehet húzni, és akkor ebbe lehet például vizet tenni mondjuk egy fúróélezésnél, és akkor ebbe belemártva meg lehet akadályozni, hogy a munkadarab túlhevüljön, ez egy ilyen kis beépített plusz, meg van neki egy ilyen kőszabályozó szerszáma, ami arra szolgál, hogyha a kőnek a felülete elveszti az egyenletességét, mert valamit, amit köszörülünk vele, az belemar a kőbe, akkor ezzel a szerszámmal vissza lehet ilyen simára alakítani a kőnek a felületét, és hát elvileg ez olyan, ezt már a videó elején is láthattátok, hogy próbáltam ide tenni, elvileg itt a tetején a gépnek van ez a kis műanyag tartó, és akkor ennek ide így elvileg bele kellene pattannia, de én nem tudtam úgy oda nyomni, hogy ott maradjon, de végül is tök mindegy, ezt itt akár itt mellette is lehet tartani, végül is ez nem probléma. És ami még szerintem tök jó, ezek az állítható ilyen szikrafogó lapok. Látod? Ezt itt lehet így fölle mozgatni, és be lehet úgy állítani, hogy itt mondjuk egy milliméterre legyen a kőnek a felületétől, és így, ahogy ugye így forog a kő, így szembe, így a szikrákat itt nem tudja kidobni, hanem ez a lap, ez megakadályozza, és azért jó, hogy állítható, mert ugye ahogy fogy majd idővel a kő, ezt mindig lehet utána állítani. Hogyha figyelitek a csatornát, tudhatjátok, hogy emellett még egy másik ilyen grafit gép, egy fúrókalapács is került hozzám, és már ahhoz vettem egy ilyen véső készletet a Lidl-be, pont most volt ilyen rövid SDS pluszos vésők, és most, hogy így összekapcsolódik a kettő, mert ezeknek azért én nem vagyok teljesen elégedett az élével, úgyhogy most megigazítjuk őket, és így egyből a köszörűnek a képességeit is egy picit megtapasztaljuk. Azt még nem mondtam, hogy sikerült úgy megegyezni a szerszámparadicsom.hu-val, hogy a csatorna nézőinek
azokra a bemutatott eszközökre meg gépekre 10% kedvezmény, és minden másra pedig 5% kedvezmény van. Kuponkóddal a videó leírásában bent van mind a két kuponkód. Azért egy 10% kedvezmény szerintem nem olyan nagyon rossz, mert az már ennél a gépnél is több mint 5000 forintos megtakarítás. Na, szóval, hogyha érdemes használni a kupont a vásárláshoz, nézzük meg ezeket a vésőket. Egy kicsit megigazítom az élét. Ahogy mondtam, védőszemüveg, és én fültokot, tehát hallásvédőt is szoktam használni, ezt is ajánlom mindenkinek, mert lehet, hogy nem veszed észre akkor konkrétan, amikor mondjuk sarokcsiszolózol fülvédő nélkül, de ha ezt sokszor éveken keresztül csinálod, akkor az bizony halláskárosodáshoz vezet. Meg még azt is ajánlom, hogyha nem akarsz minden munkanap után hajat mosni, akkor egy ilyen kendőt, hogyha kötsz a fejedre, azzal tök jól meg lehet akadályozni, hogy a por ellepje az ember fejét. Na, nézzük. Aj, de jó! Egyrészt, mivel nagyon egyenletesen fut a kő, ugye nem üt, látszik is, nagyon szépen lehet vele dolgozni, pedig az a nagyobb szemcseméretű kő, de hát basszus, ilyen szép felületet az régi köszörűmmel sose tudtam csinálni. Másrészt meg nyugodtan lehet neki nyomni, mert nem áll le. Hát ott nyomom, de nem lassul be. Aj, de jó! Azért gyárilag ezeket, hogy úgy mondjam, nem köszörülik tökéletesre, ez még ferde is ráadásul. Na, ezt már nagyon régóta hiányzott, hogy így neki nyomhassam nyugodtan az anyagot, és nem lassul be tőle azonnal a gép. És erre már a 370 watt is bőven elég, ilyen háztáji körülmények között. Hát az egy dolog, hogy léteznek ipari méretben 2-3 ezer wattos gépek is, de hát az szerintem itthon, én nem tudom, hogy az mire kellhetne, látod, hogy ez amire kell, hogy ilyesmire fúróélezés, vésőélezés, kisebb-nagyobb zárt szelvényanyagoknak a sorjátlanítása, hegesztés előtti felület kiképzése, az nagyon bőven elég már ez a 370 watt. Már itt vigyázni is kell, itt egy picit, majd megmutatom közelről, ennek a hegye már egy picit meg is kékült, pedig csak én rövid ideig nyomtam hozzá. És ez azért nem jó, mert ugye olyankor ki tud lágyulni az anyag, hogyha így nagyon felmelegszik, akkor veszít a szilárdságából a fém. Ugye ezért jó a hűtő folyadéktartó tálca, ebbe lehetne mártogatni, hogy ne melegedjen túl. It's summertime. I have a little bit of trouble just walking the line. I couldn't love another in just
És hát amire én még nagyon gyakran szoktam használni a köszörűt, az a vasanyagok hegesztés előtti előkészítése. Ugye egyrészt a sorjátlanítás, bár amióta a vevoros fémvágó szalagfűrészt használom, azóta nem nagyon vannak sorják, hát nézd meg, nem tudom mennyire látszik a képen ez a felület, hogy milyen szép. Meg hát ugye hegesztés előtti élletörés, és hát sajnos a kicsi 120 wattos köszörűnek már ez is problémát okozott, ez egy 3 mm falvastagságú zárt szelvény, ennek az élletörése is túl hosszú ideig tartott, mert ugye nem lehet neki nyomni tényleg erővel. Na nézzük, mi történik ezzel a géppel. Jó, hát neki tudom annyira nyomni, hogy egy picit elkezd lassulni. De teljesen tök jó tempóban lehet vele haladni. But sometimes you're dealt a hand that you gotta play. Twist the fate. Ennek a jobboldali ilyen kis tárgyasztalnak, vagy támasztó felületnek itt a felületén van egy ilyen horony, körülbelül egy ilyen 45 fokban, és ez szerintem arra szolgál, hogy fúrót lehessen vele élezni. Ugye azért azt kézből eléggé nagy tudást igényel, hogy az ember a megfelelő szögben tartsa, ebbe viszont, ha így beleteszed, akkor teljesen jól megvezeti abba a szögbe. Az más kérdés, hogy aztán itt az élnek az aláköszörülését azt már mindenképpen az embernek éreznie kell, érzésből meg kell tudnia csinálni, de minden esetre ezt a 45 fokos, körülbelül 45 fokos élszöget, ezt viszont már ez adja, úgyhogy igazából ez erre is jó. Hát ehhez azért gyakorolni kell, én nem vagyok rutinos fúróélező, de ezzel lehet, hogy ki fogom gyakorolni, mert az a helyzet, hogy egy normális fúróélező berendezés az nagyon drága, az ilyen pár ezer forintos műanyag fúróélező kütyük, azok meg igazából én olyat még nem láttam, ami jól működött volna, és a fúrók is drágák, szerencsére a Graphite márkából az is érkezett egy készlet, majd azt mutatni fogom, na de, hát ugye mivel drágák, főleg az ilyen nagy átmérőek, nem akarjuk őket eldobni, hanem megpróbálhatjuk őket megélezni, és ez a horony, ez a segítségünkre van ebben. És itt kifejezetten vigyázni kell, hogy ne melegedjen túl az anyag. Ahogy mondtam is, hát fúróélezésben egyáltalán nem vagyok rutinos, ez teljesen szar, de azt meg tudom rajta mutatni, hogy látod, milyen szép felületet tud csinálni. Nobody planned it this way. Oh, it's a twist of fate. És a kövön meg az is látható, hogy egyáltalán nem maródott be attól, hogy itt egy ilyen nagy fúrót megéleztem vele, tehát ez egy jó minőségű, meglehetősen kemény anyagból lévő kő ezek szerint, hiszen nem maródott be egy kicsit se a fúróélezéstől. A régi kis köszörűmnek egy ilyentől már itt így beérezhetően így megkopott a kő ennyitől, tehát azon egy sokkal szarabb minőségű kövek vannak. No, most erről a gépről ennyit, most pont nincs olyan munkám, hogy ténylegesen használjam, de a tetszésemet elnyerte, úgyhogy marad, ezentúl ezt fogom használni, végre lett a műhelyben itthon egy olyan gép, ami kellően erős ahhoz, hogy normális tempóba lehessen vele dolgozni, és kellően egyenletes, sima futású ahhoz, hogy igazán szép felületeket lehessen vele képezni. Láthattátok, lámpája is van hozzá ajándékba a szabályozó szerszám, van a kis hűtőfolyadék tálcája, ugye a szikra fogó kis plexik, amiket én leszereltem. Na,
Én teljes mértékben elégedett vagyok vele. Ahogy mondtam, a linkjeit, a szerszámparadicsom.hu linkjét berakom a leírásba, ott többek között ezt is meg lehet venni, ahogy mondtam, erre 10%-os kuponkód van, minden más náluk kapható cuccra pedig 5%-os. Köszönöm nekik, hogy ezt biztosították, azért ez egy elég jó lehetőség szerintem nektek is. Remélem, hogy ez a videó hasznos volt a számotokra. Hamarosan jönnek a videók a többi tőlük érkezett cuccról is. Hogyha hasznos volt, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!